Sziasztok! Szeretettel köszöntelek a csatornámon, Veregszászi nyúltenyésztő vagyok. Nem tudom, ti felétek milyen idő van, de itt hát rettentő meleg. Itt még árnyékban is 30 fok felett van. Mai alkalommal ugye, ha még új vagy a csatornámon, tudnod kell rólam, hogy én nyulakkal foglalkozok 2007 óta, tehát nyulakat tenyésztek 2015 óta. Viszont nem olyan rég, márciustól elkezdtem fűrjekkel is foglalkozni, és jelenlegi videómban szeretném nektek megmutatni, hol tart a fűrgazdaságom. Ugye aki követi a csatornámat, az tudja, hogy tavasszal csináltunk egy ilyen új tyúkketrecet, bocsánat. Ehhez sikerült is kerítenem Kínából egy nagyon jó kis tyúkoknak egy nyitót. Nézzétek, ez egy ilyen fényérzékeny cellát tartalmaz, és ennek a lényege, hogy ahogy kivilágosodik, nem kell korán felfele kelnünk, hogy kiengedjük a tyúkokat, szépen kinyílik magától, és este pedig bezáródik magától. Hát este persze jövünk bezárni a nagy ajtót, de különben a tyúkok el tudnának ülni, tehát hogyha valaki elutazik otthonról, nem volt drága, annyi, hogy elemes, és igen hamar fogyassza az elemet, tehát jóféle elem kell bele. Hoppá, mint látom, van is egy kiszabadult fűrjem. Ezt most gyorsan el is kéne valahogy kapni. Csak nem tudom, hogy hogyan, de mindjárt ez meg lesz oldva. Na, mindegy, mindjárt utána nézünk. Ezen meglepődtem nagyon. Remélem többet nem fogok találni. Jó, és a lényeg az, hogy márciusban kezdtem el fűrjekkel foglalkozni, és márciustól ugye indultam, ha emlékeztek, 28 darabbal, amiből sajnos 5 elpusztult, tehát 23 maradt. Akkor próbaképpen megkezdtem építeni ezt a fűrketrecet, így képek alapján. Mondjuk jó a ketrec, nincs vele gond, csak sajnos mivel nem kívülre kerültek az etetők, így sajnos minden nap nyitogatni kell, zárogatni kell, és maga a fűrjekről tudni kell, hogy rettentően szeretnek pocsékolni, tehát nagyon egy pocsékolós állatok. És tegnap viszont már megérkezett az első gyári fűrketrecem, ami legalább 130-140 fűrke befogadására alkalmas. Jelenleg ugye a második keltetés van benne. Ez 96 darab fűrjet jelent, 103 kelt ki, és 96-ot sikerült felnevelni. Ugye egy most lelép, elszaladgál itt az udvaron, csak most is csodálkozok, hogy hol jött ki, de valószínű itt ezen a lyukon átfért, mert igen kicsike. Na most jelenleg így összesen azt mondja 2 keltetéssel, tehát volt egyszer 25, elsőre kikelt ugye 23, amiből 21 lett felnevelésre, tehát az 46, ők szépen itt vannak mind. Aztán még sikerült 10 darabot megvásárolnom egy másik tenyészetből, hogy legyenek más vérvonalú fűrjeim. Ők már egy jó ideje tojnak, tehát velük együtt 56, és plusz ugye az a 96, tehát ez 102, ha jól számolok fejbe, tehát 152 darab fűrjem van most jelenleg, ezzel az 5 szép kis hófehér fűrjel együtt. Ugye ők texasi fűrjek. Mit kell tudni, mit tapasztaltam eddig a fűrjekkel való foglalkozás során? Hát egyrészt, hogy nem igényel olyan túl nagy befektetést, abban az esetben, ha te meg tudod csinálni ezeket a fűrketreceket. Viszont időt igényel, hogyha te csinálod a ketrecet, és ilyenre csinálod, mint én. Tehát nem kívülre teszed az etetőket, és nem teszel neki körítatókat. Mivel naponta legalább 2-szer, tehát reggel és este, de ilyen nagy melegben 3-szor is, jönni kell, és előttük friss vizet kell cserélni. Itt is látjátok, ilyen önitató van, itt ilyen tálka van, azt be is koszolták. Itt is van egy önitató, de azt is nagyon hamar bekoszolják. Itt viszont a gyári megoldás már egy kicsivel jobb és másabb, mert egy ilyen vödrös megoldással van, innen folyik a víz tartályból, itt csővel van megoldva, ez az egész, és mindenhová szépen a fűrjek, ahogy hozzáérnek ahhoz a kis csepegtetőhöz, csepeg a víz. Tehát megkapják napi szinten a ellátásukat.
A kaja is nagyon jó meg van oldva, hiszen így nem tudnak, csak minimálisan, de hát azért persze tudnak, mert ők mindenhol tudnak pocsékolni. Szóval nagyon praktikus ez a ketrec, nagyon szépen átjárja a levegő, és ami fontos, hogy könnyű a tisztíthatósága is, hiszen tálcás megoldással van. Általában eldöntöttem, hogy megpróbálom először is 3 naponta így tisztítani. Ugye magamnak is tálcás megoldást csináltam. Nem tudom, akkor mutattam, de most próbálom mutatni. Hát bár fából van, nem pedig műanyagból, de ugyanúgy csak ennyibe kerül a kihúzása és a tisztítása a ketrecnek. Nagyon fontos, hogy még megfigyeltem a kicsiknél, hogy legalább ilyen sűrű legyen a rács, amire rátesszük, hogyha kivesszük őket a bölcsőből, hiszen a keltetés után szükség van egy bölcsőre is, amiben legalább egy ilyen 2 hétig 37 fokon tartjuk őket, és megfelelő kajával és gyógyszeres vízzel itatjuk. Én gyógyszerként Bikeoxot alkalmaztam, tehát 1 ml 1 liter vízbe, azt itattam le velük ilyen féreghajtóként, de most meg fogom ismételni az egész társasággal, hogyha már kiürül az a nagy itatóedény, ők velük el is kezdem, hogy mindenképpen a tyúkokat is érdemes, bizonyára tudjátok olyannal itatni, ami kiviszi belőlük ezeket a férgeket. Ez a ketrec meg így értelemszerűen csak egy ilyen kis régi bútorból született meg, fel is akasztottam ide. Hát további tervek megvannak, hogy szeretnék még további fűrjeket keltetni. Elsősorban ezt a Texas fűrjet, mert broiler fűrj, ami azt jelenti, hogy nagyon szép, így megmutatom nektek, ilyen fél kilósok körüliek, és nagyon tömör, tehát ebből aztán tényleg a 4-5 darabból megvan sőt a 4 darabból is szerintem megvan a levágva, ki megpucolva az 1 kg. Állítólag nagyon finom a húsa, még nem kóstoltam, egyelőre ők lesznek majd levágásra ítélve, de kell nekik legalább 4 hét, 5 hét, mire szépen felnevelkednek, hiszen ők mind kakasok. Kérdeztétek, hogy lehet megkülönböztetni a kakast és a tojót. Hát most például, ami szemben van itt velünk, nézzétek, az egy kakas. Ez, amelyik így kihúzza magát, mert a mellkasa teljesen tiszta. És ha megnézed, akkor a tojónak viszont pettyes a mellkasa. Látjátok? A kakasé viszont teljesen tiszta. És sok esetben a tojó nagyobb, mint a kakas, mivel neki kell kitojni a tojásokat. Persze nem minden esetben van, úgyhogy a kakas is nagyon szépen megnő. Hogy mennyire éri meg? Hát most akarom letesztelni ezzel az új ketreccel és ezzel az etetési eljárással, hogy mennyire fogja visszahozni az árát. Mert tapasztalat azt mutatta, hogy az eddigi itteni etetésnél, amivel belőle raktam az etetőket, körülbelül a kajájuknak az 50%-a elméletileg, de csak azért mondom, hogy elméletileg, az kikaparásra került, de gyakorlatilag ugye úgy alakítottam ezt ki, hogy itt mászkálnak a tyúkok, és a tyúkok aztán mindent felesznek, ami innen kiesik. Tehát jó őket együtt tartani, és úgy vettem észre, hogy egyelőre még a tyúkok nem fedezték fel azt, hogy itt is van kaja, mert ha felfedezik, akkor ezt külön el kell lesz őket itt választanom, hogy ne egyék ki a fűrjeknek az ételét az etetőkből. Mivel etetek? Hát látjátok, hogy ez saját darával etetek, tehát én őrlöm meg saját darálóval, saját recepttel azt az ételt, amit adok a fűrjeknek. Nem veszem a gyári tápot, mert egyrészt drága, másrészt még nem tudom, hogy mi is az az igazi jó gyári táp, amit érdemes nekik adni. Kaptam receptet kollégáktól az interneten, nagyon kedves régi fűrtartóktól, tanácsokat is, és így saját magam állítottam össze kukoricából, buzából, árpából és különböző más összetevőkből azt a darát, amit most ők megkapnak. Nincs vele panasz, mert ha lenne, akkor ők nem nőttek volna meg ekkorára. Ők voltak ugye az első kelés, ami kikelt a tojásból. Napi szinten jelenleg ezek a tojók, és ugye összesen van, azt mondja,
Itt a 25-öt vegyük, de ugye ott van vagy közülük 6 darab kakas, tehát 19 tojó, plusz itt van 9 tojó, az 28 tojótól átlagosan van 25-24 tojás naponta. Ők természetesen még nem kezdtek el tojni, ezek a tojások, amit láttok, ezek így fognak majd kigurulni, hogyha ők is elkezdenek tojni. Ők még csak ugye harmadik, vagy hogy is, 4 hetesek, 5 hetesek, igen. És ugye még legalább 2-3 hetet várni kell, vagy 4-et, mire ők is elkezdik majd a tojásokat tojni, minimum. Hát használom a fűrtojáskúrát, ezt áprilistól kezdtem el, akkorra lett már annyi napi szinten tojás, amivel el tudtam kezdeni. Én határozottan érzem a különbséget, határozottan nagyon-nagyon jól érzem magam tőle. Ugye én ülőmunkát végzek, éppen ezért az elmúlt években is nagyon sokat ülőmunkát végeztem. Éppen ezért fizikailag az ülőmunka segít az embert nagyon jól leépíteni, főleg ahogy a napi 12-14 órát ülsz a számítógép előtt. És mióta a fűrtojást elkezdtem nyersen szedegetni, érzem, hogy sokkal több erő van bennem, és sokkal több mindenre jut erőm, energiám, még akkor is, hogyha ilyen meleg van. Úgyhogy mindenképpen javaslom mindenkinek, hogy próbáljátok ki. Jobban bírok, könnyebben felkelek, könnyebben elalszok, és még sorolhatnám azokat a pozitív tulajdonságokat, amit a fűrtojás fogyasztásának a hatásai. És hát további tervek az, hogy itt ki fogom bővíteni, tehát szeretnék egy legalább 300-400 darab fűrjet tartani folyamatosan, természetesen értékesítésre is. Már most is értékesítettem jó pár tojást, van már pár vásárlóm, hiszen tudják, hogy itt nálam mindig frisset kapnak, és ami nagyon fontos, hogy jó áron, és természetesen mindenféle vegyszermentes tojást tudnak ők is nyugodtan használni. Hát, ha lesz kérdésetek, akkor írjátok meg kommentben. Azt is akár, hogy mennyibe kerül egy ilyen 4 szintes gyári etető, most gyári fűrtartó. Nekem nagyon tetszik az összeállítása, nagyon praktikusnak tűnik, és főleg azt tetszik a legjobban, hogy egyszer megpakolom a vizet is és a kaját is, és igazából 24 órán belül nem kell a fűrjeket meglátogatnom, mint például itt a saját kececem esetében. Viszont nagyon tetszik az, hogy mindenképpen le tudom koppintani, és meg fogom csinálni hasonló jelleggel, csak fából, vagy legalábbis szeretném majd megcsinálni fából ugyanezt a kececet. És remélhetőleg elég sokat fogok rajta spórolni. Természetesen, ha még nem voltál itt a csatornámon, akkor nem fűrjekkel foglalkozok főleg, hanem nyulakkal, úgyhogy rá tudsz keresni a videókra. Kérlek, lájkold és iratkozz fel a csatornára, hiszen nagyon sok érdekes dologról beszélgetünk, és nagyon sok érdekes dolgot hozok fel. A következő videóm témája, úgy gondoltam, hogy a pannonfehérekről szeretnék még egy videót csinálni, mert van rá igény. Főleg, hogy miért is olyan különleges a pannonfehér nyúl, és mi az, ami különlegessé teszi ezt a nyulat a többi nyúlhoz képest. Ebbe szeretnék mindenképpen érvelni nektek, hogy miért érdemes azt tartani. Hát köszönöm, hogy itt voltál, legyen szép a napotok, sziasztok!